Sziasztok! Ebben a videóban olyan ételekkel, receptekkel készülök nektek, amiket egy 30 perc alatt össze lehet dobni. Azért gondoltam, hogy most csinálok egy ilyen videót, és remélhetőleg sorozat is lesz belőle, hogyha tetszik nektek az ilyen tartalom, mert egyrészt én sem szeretek órákat itt lenni mindig a konyhában, akármennyire is szeretek sütni, főzni, de azért jó, hogyha vannak olyan ételek, receptek a tarsolyomban, amikről tudom, hogy pikpak elkészülnek. És itt tényleg olyanokra gondolok, amik nem igényelnek túl sok akár előkészületet, nem kell, 100 edényt összekenni, tehát tényleg hamar megvannak, de mégis tartalmas és egészségesebb ételek, mint hogy esetleg vegyél valami készételt, valami instant kaját, amit megmelegítesz a mikróban, és inkább tudod, hogy olyat tettél az asztalra, amiről tudod, hogy mit tartalmaz. Talán a 30 perc az egy olyan időintervallum, ami, ha nem is minden nap, de egy pár naponta a héten belefér az emberek idejébe, hogy vacsorára is akár, vagy ebédre természetesen attól függ, hogy ki mikor szeretné elkészíteni, de amikor szűkös az idő, akkor össze tudjunk dobni valami kicsit egészségesebbet. Úgy készítem nektek ezt a videót, hogy konkrétan, amiket így az elkövetkezendő időszakban csinálni fogok, és tudom, hogy viszonylag hamar megvannak, elindítok egy stoppert, és tényleg onnantól kezdve, hogy kiveszem a dolgokat a hűtőből, és elkezdem összerakni, onnantól indítom el a folyamatot, és nem úgy, hogy már minden gyönyörűen kipakoltam, meg hasonló, tehát szerintem ezek is mind a folyamat részei, hogy üres a pult, és még nem vettél elő semmit, tehát még egy kést se. És ezáltal szeretném azt, hogy ez tényleg reális legyen, és én is úgy szeretném ezt csinálni, hogy egy teljesen normális tempóban. Tehát nem azt szeretném ezzel elérni, hogy az emberek kapkodjanak a konyhában, hisz az akár ugye balesethez is vezethet. Szóval remélem értitek, és én azt gondolom, hogy a mai világban olyan nagyon rohanós minden, hogy néha jók az ilyen receptek, amikor valamit gyorsat össze tudsz rakni, de mégis te csináltad, és azért az mindig sokkal finomabb, mint hogyha most rendeltél volna valahonnan valamit, vagy megmelegítesz valamit a mikróban, ami már kész kaja. Erről szólna így ez a videó, és mint mondtam, remélhetőleg sorozat lesz belőle. Általában arra fogok törekedni, hogy egy ilyen 4-5 recept legyen egy-egy ilyen videóban, és akkor legalább van miből mazsolázni számotokra, hogy mi az, ami esetleg nektek tetszik. Akkor mutatom is, hogy mik kerültek most bele ebbe a videóba. A mai napon egy burgertálat fogunk csinálni, és azért is gondoltam erre a receptre, mert szerintem vagyunk páran, akik néha kívánják ezt a Mekis sajtburger ízvilágot, de hát azért mégse Mekit együnk, ezért gondoltam, hogy csinálhatnánk egy ilyen burgertálat. Vannak már többféle verzióban receptek erről az interneten mindenhol, és amúgy tényleg az a jó ebben, hogy hamar össze lehet állítani. Amiből állni fog ez a recept, az darált hús, sült krumpli, csinálok egy salátát és egy öntetet, illetve van itthon sajt is, amit rá tudok reszelni, hogyha szükséges, de mi sokszor van, hogy sajt nélkül is elfogyasztjuk. Ami fontos szerintem ahhoz, hogy akár fél óra alatt meglegyen egy adott étel, hogy tudjad azt, hogy bizonyos fázisok egy főzésben mennyi ideig tartanak. Tehát például, amivel mi kezdeni fogjuk, az a sült krumplinak a sütőbe helyezése, hisz annak kell egy 25 perc, 20-25 perc kb. Viszont amíg a sütőben vannak a sült krumplik, addig meg tudom csinálni ezt a darált húsos keveréket, amit csak egy minimális fűszerezéssel fogok ellátni, és a serpenyőben megsütni, és az szerintem egy 10-15 perc alatt el is készül, és akkor utána össze tudom állítani azt, hogy felvágok pár zöldséget, meg ezt az öntetet, amit a tetejére fogunk tenni. Tehát én azt gondolom, hogy azért ezt egy fél óra körül el lehet simán készíteni, de mint mondtam, indítok majd egy stoppert, amit a telefonomon fogok elindítani, hogy tényleg lássam azt, hogy mennyi idő alatt tudom ezt így megcsinálni. Úgyhogy nincs más hátra, mint hogy elindítsuk. És amivel kezdem, és talán a leghosszabb idő, az az, hogy ki kell pakolni a sütőből, és hogy csak egy tálca maradjon benne, amire majd a sült krumplikat rakom. Ennek a krumplinak kb. A felét rakom bele, ez 1 kilós, tehát kb. Egy 500 g krumplit, és elkezdtem előmelegíteni a sütőt 200 fokra, mert kb. Itt is van mondjuk, hogy 15-20 perc elég neki, légkeverésesen.
Én most fél kiló darált húst fogok itt lepirítani, ezt a sertésmarha kombót vettem, amivel fűszerezzük a só, bors, egy kis fokhagyma és egy kis fűszerkömény, semmi más, mert majd kerül rá öntetés, és az is ad neki egy plusz ízt. Természetesen ahhoz, hogy az ilyen receptek meglegyenek fél óra alatt, az előre tervezés is fontos, tehát már előző nap, főleg, hogyha a fagyasztóban volt a hús, akkor azt ki kell venni, hogy tudjad azt, hogy ebédre vagy vacsorára ezt meg szeretnéd csinálni. Tehát érdemes ezeket előre megtervezni, hogy mi legyen a heti menü, és akkor beilleszteni ezeket a gyorsabb recepteket. Amíg sül a hús, addig megmutatom, hogy fogok majd használni egy ilyen salátakeveréket, megmosok pár szem ilyen kis koktélparadicsomot, illetve van savanyú uborka is, azt is előveszek 2, és elkezdem felvagdosni. Miközben ez itt sül, addig néha megkeverem, tehát tudok mellette csinálni mást is. Jelentem, 10 perc telt el, és most raktam be a krumplikat a sütőbe. Viszonylag lassan melegszik fel a sütőm, na mindegy, de a lényeg, hogy most kerültek be a sütőbe. Na, a hús az el is készült, igazából már most is abba hagyhatnám, de egy picit még szeretném, hogy piruljon le. Tudom én, még 1-2 percig itt kavargatom, vagy hagyom, hogy süljön, és akkor utána már csinálhatjuk is az öntetet. Hús alatt el is zártam már, és készen is van. Most megcsináljuk a szószt, ami igazából ketchup, muster, majonéz, piros paprika, fokhagymapor, uborkának a leve, ebből fog állni, egy picit sózom, borsózom. A sózás van a legvégén, hisz legtöbb alapanyag, amit beleteszünk, az sós, tehát ezt mindenképpen csak a legvégén csináljátok, és konkrét receptem nincsen, érzésből csinálom. Most valószínűleg itt ki is fog fogyni egy majonéz. Hát egy 3 evőkanál majonéz, és akkor 1 evőkanál mustár és ketchup. Egy kis fokhagymapor. Tehát fél teáskanál se kb. Meg ugyanígy kb. Fél teáskanál a piros paprikából is. És akkor most egyet keverünk rajta, és aztán meglátjuk, hogy mennyire híg, és azt szerint rakjuk bele a uborkalét. És rakunk bele 2 teáskanál, szerintem annyi elég is lesz. Amúgy az uborkalé szerintem az egyik kulcs szereplője ennek a szósznak, hisz ezt a kicsit savasságot ez adja neki. Most, hogyha nagyon szeretnék, ide is vághatnék bele uborkát, de azt már vágtam fel külön, így a tetejére majd. Most ide nem teszek. Egy pici borsot rakok még bele, mert hát azt nem is raktam. És akkor kész is ez a tipikus Big Mac szósz. Tudom, sajtburgert magyaráztam az elején, de értitek, hogy mire gondolok, tehát szerintem az hasonló ízvilág. Készen vannak a krumplik is, végül 18 percet volt a sütőben, mert már azért szépen kezdett megbarnulni. És akkor mutatom is, hogy mennyi az idő. Kicsit kevesebb, mint 29 perc alatt elkészült. Leállítom, mert mostantól már csak tálalunk. És akkor amint láthattátok, nem sok krumpli maradt, tehát kb. Lehet, hogy majd meg is esszük, így elcsipegetjük, de direkt nem szoktam többet sütni, mert inkább frissen sütök ki még, hogyha szükséges, mint hogy azt másnap együk, hisz azért annak nem ugyanolyan az íze. El is készült az első recept, érkezem a következő étellel. A mai napon tejszínes gombás pennét fogunk csinálni, halál egyszerű tésztás ételről van szó, vegetáriánus is egyben.
És amúgy pont jól jön ki ez a mai napon, mert ez egy jó példa lesz arra, hogy hamar össze tudok-e dobni valami ebédet, hisz konkrétan 10 perc múlva dél lesz, nemrég értünk haza, és jó lenne minél előbb ebédelni valamit, mert most már nagyon éhesek vagyunk. Azzal fogom kezdeni, hogy a vizet felteszem forni a tésztához, és akkor amíg az úgy forr, elkezdem a gombát megtisztítani, és felvágom, majd meglátom, hogy ilyen kis kockákra vagy csikokra vágom fel, azt majd még kitalálom, meg még azt sem döntöttem el végül, hogy penne lesz-e, vagy esetleg fuszili, meglátjuk, hogy melyik tésztát fogom felhasználni, és ez pont annyi lesz majd, hogy így egyszerre el is fog fogyni, tehát annyi adagot csinálok. Amit még szerintem bele fogok rakni, az az, hogy van egy kis darab parmezánom, azt le fogom reszelni, meg ezt a végét, ami keményebb, ezt csak így beledobom, hogy amennyire tud, olvadjon fel a sajt, és akkor egy kicsit ilyen sajtos tejszínes gombás penne lesz. A fűszerezés az igazából halál egyszerű, só, bors, fokhagyma, meg szerintem a végén egy kis petrezselymet fogok beleszórni, ilyen szárítottat, és ennyiből fog állni. Most kb. Hosszabb ideig tartott, míg felvezettem, mint ahogy megcsinálom, most csak viccet félretéve. Na de akkor ismételtem. El fogom indítani a stoppert, hogy tényleg lássuk, hogy elkészül-e 30 perc alatt, úgyhogy álljunk is neki. Forr a víz, végül pennét fogok használni, mert pont egy olyan csomag van megkezdve, és akkor 250 g tésztát fogok kifőzni, és a gomba, amit használok, ez sima fehér csiperke gomba, és ez meg az 500 g-os kiszerelés, és akkor megy majd bele habtejszín, és végül parmezánt nem rakunk bele, mert az elfogyott. Azt hittem, hogy van még, de szerencsére megettük már, úgyhogy nem rakok bele. Ja, és most vagyunk lassan 10 percnél. El is készült. Na, mint láttátok, kevesebb, mint 25 perc alatt el is készítettem. Persze, hogyha lett volna itthon sajt, az azért dobott volna még rajta, de így is nagyon finom ez a szósz. Mi nagyon szeretjük a gombának ezt a természetes ízét, tehát nem is baj, hogyha az ember nem fűszerezi túl. Úgyhogy ez tényleg pikpak megvan. Tudni kell a folyamatokat, hogy mik készülnek el egyszerre, és akkor tényleg ezt ki lehet így hozni. Meg amit az elején mondtam, hogy azt hittem, hogy mi ezt egyszerre meg fogjuk enni, az egy jó nagy tévedés, úgyhogy ebből bőven fog maradni szerintem holnapra is. Egy adag biztosan, de lehet, hogy akár 2 adag is. Na de nem is ez a lényeg, hanem az, hogy el lehet készíteni 30 perc alatt. Mi most megebédelünk, és nektek meg érkezem a következő recepttel. A mai napon borsós tokányt fogok készíteni, tehát van karaj, van borsó, ezt fogom összeállítani, és köretnek lesz hozzá bulgur. Amúgy a bulgur is egy nagyon jó köret, ami pikpak készen van, tehát sokkal gyorsabban, mint a rizs is akár. Ezért is döntöttem amellett, hogy most ezzel fogom párosítani, és amit elő fogok készíteni, az az, hogy nekem szeletelt karajom van most itthon, de ezeket ilyen kis csikokra fogom felvágni, felvágok egy hagymát, és kimérek majd kb. Egy ilyen 200-255 g borsót, mert egy fél kilós van itthon, de az egészet nem fogom beletenni. A karaj maga azt hiszem az 400 g-os, tehát ez is olyan lesz, hogy egy 3 adag szokott általában ebből így készülni, és szerintem 2 kupak bulgurt fogok kifőzni. Én ezt úgy szoktam csinálni, hogy vajon egy kicsit lepirítom egy pár percig, és akkor utána a dupla mennyiségű vízzel felöntöm, és
sózom, borsózom, hogy legyen valami íze. Néha van, hogy amúgy leveskockát is rakok bele, mert meglátjuk, hogy most teszek-e hozzá, vagy sem, hisz a borsós tokánynak finom szaftja van, tehát nem akarom túlságosan megbolondítani itt a dolgokat, de a lényeg, hogy ez lesz ma az ebéd, és ismételten mindent nulláról indítok, veszek ki a hűtőből, mélyhűtőből, ami szükséges, meg a spájzból, csak a szokásos, elindítjuk az órát. Hagyma felvágva, illetve a hús is ilyen kis csikokra, és mindenképpen azzal kezdem, hogy összeállítom a tokányt, vagy hát én tokánynak hívom, aztán lehet, hogy semmi köze nincsen hozzá ennek az ételnek, de a lényeg, hogy ezekből az elemekből fog állni. Na mindegy, szóval összeállítom, és amint ezt így összeállítottam, és a húsnak van ideje puhulni, csak akkor állok neki a bulgurnak, mert a bulgur az 10 perc alatt készen van. Jelenleg 16 percnél járunk. Most hagyom ezt egy 5 percig fedő alatt, hogy így puhuljon, meg összeérjenek az ízek, és akkor utána mehet bele a borsó, addig meg elkezdem a bulgurt megcsinálni. Huszonkettő perce csinálom, úgyhogy most itt bőven van idő arra, hogy megpuhuljon a borsó is, meg a hús is, illetve hogy elkészüljön időben a bulgur. Mutatom majd, amikor készen van. Na, el is készült, ez most egy picivel több volt, mint 30 perc, de így is azt gondolom, hogy teljesen szuper eredmény. Amit én nem csináltam, és tudom, hogy ilyen tokányoknál még szokták csinálni, hogy esetleg raknak bele egy ilyen habarást, de én azt most úgy nem kívántam, úgyhogy habarás nélkül készült, így is nagyon jó lesz, és tényleg nagyon szuper puha lett a hús. Ez a jó amúgy a karajban is, hogy így kis csikokra vágva tényleg pikpakkát puhul. Ez is elkészült, és mint ahogy gondoltam, egy adag még bőven fog maradni holnapra, de tegnap csináltam amúgy a gombás pennét, úgyhogy abból maradt egy adag, tehát holnap maradékokat eszünk, és én nagyon élvezem amúgy ezt a videót csinálni. Remélem, hogy majd nektek is tetszik tényleg, mert mindenképpen szeretném, hogy esetleg egy sorozat legyen belőle, hisz magam miatt is csinálom, hogy én is tudjam azt, hogy melyek azok az ételek, amiket így pikpak össze lehet dobni egy ebédre vagy egy vacsorára. Na de akkor a lényeg, hogy ismételten ezt mi megesszük, és érkezem a következő étellel. Ma paradicsomleves lesz, grízes tésztával. Gondoltam, legyen valami leves is ebben a videóban, illetve valami édesebb étel, és mi nagyon szeretjük a paradicsomlevest, meg a grízes tésztát is igazából. Ez egy jó kis menzás ebéd most, hogy így belegondolok, de a lényeg, hogy mi a paradicsomlevest inkább egy kicsit fűszeresebben szeretjük, mint hogy édes legyen. Tehát én szoktam belerakni só, borst, meg valami zöld fűszert is, de természetesen cukor is kerül bele, hogy a paradicsomnak ez a savassága egy kicsit enyhüljön. És ezzel is fogom kezdeni, hogy a paradicsomlevest összeállítom, és csak utána kezdem el azt, hogy megpirítom a grízt, megcsinálom, illetve kifőzöm a tésztát. Úgyhogy neki is állhatunk.
A paradicsomleves el is készült, nagyon finom lett. Bazsalikomat raktam bele, mint zöld fűszer, hogyha esetleg valakit érdekel, meg természetesen só, bors, cukor. Ez most kb. Egy ilyen 2 liter mennyiség lett, egy ilyen fél literes paradicsom sűrítményt, vagy ezt a passzátát raktam bele, és egy kis rántással az alján természetesen, úgyhogy ezt most le is kapcsolom, és akkor félreteszem. Max, hogyha kell, mire elkészülök a grízes tésztával, akkor egy picit még rámelegítek. Na hát végül ez majdnem 35 perc lett, de most megállítom, csak is azért, mert amúgy már itt van minden készen, csak nem tudom ezt így kényelmesen felemelni sokáig. Gondoltam, így mutatom inkább. Szóval azért tartott ennyi ideig, mert a kamera ugyebár nekem a főzőlapon van, és ezáltal nem tudtam még egy kis edényt oda tenni, hogy azt a nagyon kevés kis tésztát, amit a paradicsomleveshez főztem ki, azt egyszerre tudjam csinálni, tehát hogy 3 tűzhelyen egyszerre. Ezért tartott most egy kicsit tovább, de hogyha neked több helyed van, akkor természetesen ez hamarabb is meg lehetne, illetve nem is feltétlenül muszáj tésztát kifőzni a paradicsomleveshez, csak tényleg volt már egy ilyen, nem tudom, negyed mennyiségű tésztám, ami konkrétan ilyen krémlevesekhez, meg hát paradicsomleveshez illik. De mindig is én azt ki akartam főzni, szóval ezért tartott eddig. Azt gondolom, hogy ha nem kameráznék, akkor ez hamarabb is meg lehetett volna, de ettől függetlenül elégedett vagyok az eredménnyel, és minden nagyon finom lett. Természetesen a grízes tésztát anyunak a házi baracklekvárjával fogjuk enni, úgyhogy remélem, hogy tetszett ez a mai ebéd ötlet is, és még érkezem egy következővel, és valószínűleg az utolsóval ebben a videóban, úgyhogy lássuk, hogy mit főzök legközelebb. És akkor a következő étel ebben a videóban, egyben az utolsó is, az egy ilyen takkos fűszerkeverékkel ízesített csirkemell csikók, amihez fogok felcsikozni kaliforniai paprikát, meg egy kápia paprikát, mert az pont van itthon, és már kezd egy kicsit megfonnyadni, úgyhogy gondoltam felhasználom hozzá. Eredetileg ilyen trikoloros kaliforniai paprikát szerettem volna felhasználni, mert voltam ma a Lidlben, és valószínűleg ugyanezt a pólót látjátok, vagy felsőt látjátok abban a bevásárlós videóban, na de a lényeg, hogy nem volt ilyen trikolor, ezért csak piros kaliforniai paprika van, de ezzel is teljesen jó lesz. A lényeg, hogy rizst fogok hozzá még kifőzni, és azzal is fogjuk kezdeni. Nekem van rizsfőzőm, de természetesen, ha neked nincsen, akkor ugyanúgy a főzőlapon megcsinálhatod hozzá a rizst. Én azt fogom először elkezdeni, mert az biztosan egy ilyen 20 perc kb. Míg a rizsfőző megcsinálja. Viszont addig meg bőven van idő, hogy felszelek mindent, befűszerezem és kisütöm, mert hát a csirke az tényleg hamar megvan. Úgyhogy ez lesz a mai ebéd. Remélem, hogy ez is tetszeni fog nektek, úgyhogy lássunk is neki. Ja, és indítsuk el. Remélem nem túl idegesítő ez a rész. Ígérem, a következő videóban már nem lesz ez. Felszeltem a csirkét, illetve a paprikákat, meg a rizs már közben fő, úgyhogy most a csirkével fogom kezdeni. Lesütöm először egy kicsi sóval, és utána fogom hozzáadni a fűszereket, ami cayenne-bors, piros paprika, fokhagymagranulátum, kömény és oregano, ezeket fogom hozzáadagolni. Amikor majd egy kis levet ereszt, akkor adom hozzá. Általában én úgy szoktam csinálni, hogy először ezeket a fűszereket inkább összekeverem egybe, és már bepácolom vele a csirkét, de most azért úgymond időszűkében ettől eltekintünk, így is nagyon finom lesz, de persze minél tovább áll egy hús a pácban, annál jobban átveszi az ízét. És amikor ez a csirke elkészült, kiveszem, és egy kicsit külön a paprikákat fogom megsütni.
26 percnél járunk, a csirke már készen van, a rizst várom, hogy végezzen, elvileg még pár perc neki is, úgyhogy addig legalább van időm egy kicsit itt rendet rakni és elpakolni, míg a rizs elkészül. Na, a rizs is elkészült, és jelentem, közelítünk a 29. perchez, de ezennel készen is van az ebéd, úgyhogy tálalok, és akkor el is búcsúzom tőletek. És akkor ezennel az 5. étel el is készült. Remélem, hogy tetszett nektek ez a videó, és hogy kedvet kaptatok valamelyik ételhez, hogy elkészítsétek, és ne felejtsétek el lájkolni ezt a videót, vagy írjátok meg, hogy legyen-e még ilyen sorozat a jövőben. Én nagyon örültem ennek a kísérletezésnek, és tényleg szinte mindegyik étel 30 perc környékén el is készült. Ha nem szeretnétek lemaradni a következő videókról, akkor mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk a következőben. Sziasztok!